Mackenzie versus Hoagie Hunter. Vége hétvége, mehet a játék. Indítsd a Stumble Guys-t, mondd mire vársz még. Jöhet is hasonban az ingyenes kerék. Persze, hogy beadja a rohadtott gemény. Robban az első gémszimában megnyerem. Nem bírnak blogtestben a zene míg velem. Jöhet lézertrésze, vagy leg a BD. Ha leesek a francba, érkezik a rég. Most kihívott egy védre az Engedino app. De tesó, neked nem szóltak, hogy boxolni tudni kell. De ha valaki megkérdezi, mi a csapat neve, csak ennyit mondok neki, gyere, énekeld velem, hogy HTG, HTG, a legjobb csapat a világon, nem más, mint a HTG. HTG, HTG, esélyek sincs ellenünk, mert nevünkben a HTG. Mindegy, hogy Leo Pessi, vagy Stumble James. Mindegy, hogy ranked, túr vagy normál game. Jöhet az SP, a box, a krácsek, top a blog. Csámics már is nyafog, tesó, lehúz a blog. Ellen lesz rekordol is, próbálkoztak páran. De ha belépek a játékba, már reszketnek mindnyájan. Mert a gól felirat nem véletlen, mint ahogy semmi az életben. Jaj, lehetelek véletlen, de könyörgöm pont mind engem. De ha valaki megkérdezi, mi a csapat neve, csak ennyit mondok neki, gyere, énekeld velem, hogy HTG, HTG, a legjobb csapat a világon, nem más, mint a HTG. HTG, HTG, esélyek sincs ellenünk, mert nevünkben a HTG. Belépek gamebe és mehet az egy végy. Leszek én a skill és grenade launchert a kézbe. Az enemy csak fut és semmit se tud, de én megyek csak rá, mert én vagyok a sztár. Ez a meccs is megvan, a kést is kinyitottam. Nincsen rankom még, szóval megvan a cél. Ranked gamebe lép a bannoljál, felgyót végre. Ez a csávó egy profi, és itt a vége. Kéne nekem pár tipp, kit nézzek én? Alpha Kenzie segít, ha ez neked a cél. Snipert a kézbe felszájtozok végre. Ha célkeresztbe kerülsz, ott van neked vége. Matchpontnál remegsz, már mindegy is neked. Kövi meccsek során lesz esélyed talán. Pillár slide az megy, szóval semmi esélyed. Késsel parkúrozok, mint egy majom a fán. De görszözök rád, és beremeg a szád. Gamebe és mehet az egy végy. Leszek én a skill és grenade launchert a kézbe. Az enemy csak fut és semmit se tud, de én megyek csak rá, mert én vagyok a sztár. Ez a meccs is megvan, a kést is kinyitottam. Nincsen rankom még, szóval megvan a cél. Ranked gamebe lép a bannoljál, felgyót végre. Ez a csávó egy profi, és itt a vége. Kéne nekem pár tipp, kit nézzek én? Alpha Kenzie segít, ha ez neked a cél. Snipert a kézbe felszájtozok végre. Ha célkeresztbe kerülsz, ott van neked vége. Matchpontnál remegsz, már mindegy is neked. Kövi meccsek során lesz esélyed talán. Pillár slide az megy, szóval semmi esélyed. Késsel parkúrozok, mint egy majom a fán. De görszözök rád, és beremeg a szád. Reverse, reverse, reverse. Alpha belé, mindenki fél majd. Sniper elő, jönnek a hedik. Egy lövés elég, és már mennek a rage-ek itt. Reverse, reverse, reverse. Ha megjövök a lobby, rögtön kihal. 46 fegyver, mind nálam éled. Aki velem szembe jön, az ma biztos szétesik. Alpha pályán indul a para. Ha célba veszlek, nincs több kacagás ma. Sniper a kézben, hideg a tempó. Egy kis hiba tőled, és véged a körből. Balra egy enemy, jobbra is kettő. De nekem ez csak egy könnyű menet, bro. Fent van a crossfire, pontos a timing. Mire felfognád,
kell a szerencse, skill van a kézben. Minden egyes kill után nő a respekt szépen. Alfabét V, az végsd az észbe. Rivasz királyunk most ment a trónszékre. Rivas, alfabelék, mindenki fél majd. Sniper elő, jönnek a hedik, egy lövés elég és már mennek a rage-ek itt. Rivas, ha megjövök a lobby rögtön kihal. 46 fegyver, mind nálam éled. Aki velem szembe jön, az ma biztos szétesik. Alfa pályán indul a para, ha célba veszlek, nincs több kacagás ma. Sniper a kézben, hideg a tempó, egy kis hiba tőled és véged a körből. Balra egy enemy, jobbra is kettő, de nekem ez csak egy könnyű menet bro. Fent van a crossfire, pontos a timing, mire felfognád már repül a highlight clip. Nem kell a szerencse, skill van a kézben. Minden egyes kill után nő a respekt szépen. Alfabét V, az végsd az észbe. Rivasz királyunk most ment a trón